Én vagyok Pepe, ő pedig az öcsém Zsozsó. Íme az anyukám, és ez itt az apukám. Pepe malac. Zsoli születés. Ma van Zsoli születés. Kora reggel van még. Úgy hallom, ma valaki nagyon korán fölkelt. Boldog szülinapot, Zsoli! Zsoli fölkeltett. Kit érdekel? Itt az ajándékod, Zsoli. Nyomd meg a pociát! Túl ijesztő. Úristen! Zsoli, készítettem neked egy köszöntőlapot. Kitalálod, mit ábrázol? Zsoli nem tudja. Virágot akartam neked festeni. Oh, man. Don't way back in the mind. De végül aztán mást festettem. Egy dinót! Nagyon szép kép, Peppa. Igen. Tudod, én jól tudok festeni.